Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Városi Sportcsarnokban, javában tart az őszi szünet. Szepesi Tibor, a Dérinél Kulturális Központ megbízott igazgatójával beszélgetünk. Mögöttünk itt már a tökös ajándékok készülnek. Jöttök, ez az őszi szünetnek a programja. Mi is ez pontosan? Kézműves foglalkozást szerveztünk a gyerekeknek, ugye kihasználva az őszi szünet adta lehetőséget. Most igazán hosszú az őszi szünet, tehát van idő, lehetőség arra, hogy programokat szervezzünk. Adott volt ugye, hogy a sportcsarnokban ilyenkor egy kicsit kötetlenebb a délelőtti és a kora délutáni edzési időpontok is, de azt gondolom, hogy nem is zavarják egymást igazából, hiszen itt az emeleten kerülnek megrendezésre a kézműves foglalkozások. Illetve egy vállalkozó jó voltából be tudtunk szerezni, kaptunk néhány olyan faragnivaló tököt, amellyel állunk a lakosság, a fiatalok, a gyerekek rendelkezésére, úgyhogy azt gondolom, hogy minden szettek közelettével, akár egy kis tökfaragásra, akár egyéb papírból, különböző anyagokból gyűjtöttünk gesztenyét, diót a gyerekeknek, tehát van minden olyan alapanyag, amely adott egy kötetlen délutáni kis kézműves szórakozáshoz. És azért látjuk, hogy vannak kicsik is, tehát azért vannak, akik még nem iskolások, vannak nagyobbak is. Úgy tudom, hogy nem csak ma, hanem még két nap lehet jönni. Igen, három nap, hétfőnként szerdán van lehetőség arra, hogy részt vegyenek nem csak kézműves foglalkozásokon egyébként, hiszen a holnap délelőtt, illetve a szerda délelőtt különböző sportfoglalkozások is, tehát játékos vetélkedők kerülnek majd lenne a küzdőtéren megrendezésre, úgyhogy várjuk az óvodásokat, iskolásokat, középiskolásokat, hiszen felkészültünk arra, hogy mindenki korának megfelelően tudjon akár egy kis ajándékot, akár egy kis csecsebecsét elkészíteni, illetve hát nyilván a karácsonyra is lehet már gondolni, hogy a diókból, különböző papírokból lehet karácsonyi díszeket is készíteni. Várjuk az óvodásokat, óvodai csoportokat, családokat, akik pihenés helyett esetleg egy ilyen fajta kikapcsolódásra vágynak. Reméljük sokan eljönnek, hiszen az időjárás most kedvez. Köszönjük szépen! Köszönöm én is!